Hoppá, láttam egy zsédablapot, várjál. Ott, ez a kis cigó. Ez. Boss fight-olok. Verd szét az agyát. Zsédablapó, vigyázzál. Nem mindenki engem össön. Kapjuk el ezt a kis buzit, ezt. Ezt öljük meg, ezt. Gyorsan. Szóval az a lényeg, hogy egy kis buzi, mert zsédablapó. Kapjuk el zsédablapó. Opa, ott van. Itt van. Ajaj, édesanyagát. Akkor is lelök, diszi spartázok. Menj már le. Azt a jó édesanyagát. Azt elbaszvájtik. Várjál, csalogassuk ide. Gyertek. És most leütjük. Juppie! Tunkorodjál el! De mindig az a lényeg, hogy ez a hülye izé lopja a skinjét J-Dognak. Lögge! Gyorsan, ez az!